Az egyik kedvenc balatoni éttermem a Kis Tücsök, de én a Balaton déli partjáról származom, szóval mondhatni elfogult vagyok. Amikor itt járok, általában valamilyen újdonságot kóstolok meg, de most úgy döntöttem, hogy kifejezetten a klasszikusokra megyek rá. Az üdvözlő falat egy káposztakrém volt, amit villámgyorsan eltüntettem, italnak pedig egy gyömbéres lájmos szörpöt választottam. Az első fogásom a 100 húsleves volt. Ez a sertés és marhahússal készülő, savanykás, tárkonyos, zöldséges erdélyi raguleves verhetetlen a hidegebb napokon. És őszintén azt gondolom, hogy erre senki nem mondhatná azt, hogy kisadag. Főételnek a csomboros töltött káposztát választottam. Ez a fogás szintén sok-sok éve az étlapon van, és a tulajdonos szovátáról származó nagymamájának receptje alapján készül. És tényleg így, ahogy van, tökéletes. Csomborral, paprika nélkül, egy kis kenyérrel. Én desszertet nem is kértem, csak belekóstoltam anyukám Epel ragus pavlovájába, ami a hétvégi ajánlatok között szerepelt, és nagyon örülök, hogy pont elcsíptük. A Kis Tücsök most is tökéletes volt. Ha egy olyan kifinomult bisztrókonyhára vágytok, ahol az adagok is bőségesek, tudom ajánlani. Nem véletlen az a Biburman minősítés. És még egy tipp, foglaljatok helyet, mert a teraszon jó időben szinte biztos, hogy nem tudtok megvacsorázni, hogyha nincsen foglalásotok.